Jó estét, ez a 35 perc a Kölcsei Televízió közéleti műsora november 20-án hétfőn. Új hulladékkezelő csarnok épült Nagyecseden, amely 70 munkahelyet is teremtett a településen. Hamarosan oda is ellátogatunk. Nézzük a tartalomjegyzéket. Megállapodás. Már decembertől emelkedik a minimálbér. Egy lépés előre. Oktatásban, sportban és gazdaságban is fejlődött Újfehértó. Új hulladékkezelő, 70 munkahelyet teremtett a csarnokkal Nagyecsed. Megállapodott a kormány a munkaadókkal és a munkavállalókkal, decembertől a minimálbér 15, a garantált bérminimum 10%-kal növekszik. Ezt Comba Sándor foglalkoztatáspolitikáért felelős államtitkár jelentette be Nyíregyházán a Vármegyei Foglalkoztatási Paktum záró rendezvényén. Az eseményen elhangzott, a paktumban összesen több mint 11 milliárd forintot fordítottak a Vármegye foglalkoztatási helyzetének javítására. A program pedig a várakozásokon túl elérte a kitűzött célokat. 7 éve indult, most pedig befejezéséhez érte a Szabolcs-Szatmár-Bereg Vármegyei Önkormányzat és a kormányhivatal, valamint számos más oktatási, gazdasági szereplő partnerségében megvalósított Vármegyei Foglalkoztatási Paktum. A program azt a célt tűzte ki, hogy élénkítse a térség munkaerőpiaci helyzetét, növelje a hátrányos helyzetűek foglalkoztatottságát, és közelebb hozza egymáshoz a munkaadókat és a munkát keresőket. Sesták Oszkár, a közgyűlés elnöke a projekt záró rendezvényén azt mondta, az összehangolt munka eredményeként sikerült elérni a kitűzött célokat. Ez azt kellett, hogy azt a több mint 11 milliárd forintot, mint ennek a programnak a keretében is erre a célra költöttünk, az hatékonyan is a projektben együttműködőkkel, főképpen a kormányhivatal foglalkoztatási főosztályával együttműködve tudjunk sikeresen megvalósítani. A Paktum Plus programban további feladataink lesznek, ott 7,5 milliárd forintos a keretösszegünk, itt pedig a Paktum zárásakor több mint 11 milliárd forinttal zártunk, a Vármegye egészét tekintve, a helyi paktumokat és a nyíregyházi programot is beleértve. Nagyon jelentős összeg, és úgy gondolom, hogy jól sikerült elkölteni mind a foglalkoztatók számát tekintve, mind pedig azokat a tevékenységeket, amit gazdaságfejlesztésnek, helyi termékfejlesztésnek hívunk. Ezeket a tevékenységeket is fogjuk folytatni a jövőben is. Így már Nyíregyháza önkormányzatával együttműködve, és remélem, hogy hasonló forgatás és sikereket tudunk felmutatni a következő 7 évben is. A foglalkoztatottság javítása és a gazdasági növekedés egyik alapja, hogy legyenek beruházások, mondta el Szabó Tünde a régió fejlesztéséért felelős kormánybiztos köszöntőjében. Hangsúlyozta, a Vármegye ezen a területen hatalmas fejlődésen ment keresztül. Ugye a közös összefogás révén a támogató gazdaságpolitikának köszönhetően a térség dinamikusan fejlődik, ezt mindannyian érzékelhetjük, élénk gazdasági, turisztikai, kulturális kapcsolatok szövik át, és egyre inkább kiváló feltételek fogadják a befektetőket, a lakosságot, a turisztikai vendégeket, az ide látogatókat, miközben számos téren megújulnak Nyíregyháza és a Vármegye lehetőségei, legyen az közlekedési infrastruktúra, turizmus területe, logisztikai terület, vagy akár raktározási céllal elfogadott tevékenységek. Úgy gondolom, a hatékony modernizációs előrelépések folytatása érdekében a fenntartható fejlesztések terén továbbra is kiemelt szerepe van a területi helyi szereplőknek, a Vármegye bevonásának, a partnerségi együttműködésnek, valamint a térségi fejlesztési programok megalapozott előkészítésének és természetesen végrehajtásának is, vagyis a közös gondolkodásnak. A regionális különbségek mérséklésében, a területi versenyképesség növelésében az oktatási, nevelési és szakképzési intézményeink vannak kiemelt szerepben, hiszen közös célunk gazdaságfejlesztési szempontból nézve is, hogy olyan szakember utánpótlást tudjunk biztosítani, ami megteremti az alapjait annak, hogy a gazdaság tovább tudjon növekedni. Ugye a fejlesztések, innovációk eredménye véget számos magas minőségű és képzettséget igénylő állás várja a jövőben azokat, akik nálunk, itt a városban, vagy akár a Vármegyében képzelik el a jövőjüket.
A cél kitűzéseink között szerepel a meglévő munkahelyek megtartása, az új munkahelyek létrehozása, hogy minél több fiatal itt maradjon Nyíregyházán és a Vármegyében. Úgy gondolom, hogy Nyíregyházán és a környéken is ehhez minden helyzet és minden kiváló lehetőség megvan, hiszen városunkban akár szakmát, akár diplomát is lehet szerezni, úgyhogy a feltételek adottak. A vállalkozások fejlődéséhez és támogatásához nagyon fontos és népszerű program a Gino Plus, amely meghatározó eleme a stratégiai célkitűzéseknek. Folyamatos lépéseket kell tenni a telephelyfejlesztés, eszközbeszerzés, kapacitás, bővítés, digitalizáció, helyi fejlesztési források biztosítására, lakhatás támogatására, szolgáltatás fejlesztés, vállalkozás, barát, környezet létrehozása terén is. Ugye nagyon fontos hangsúlyozni azt is, hogy csak közösen lehet eredményeket elérni, és afelé haladni, amiket kitűzünk magunk elé. Ezért vált prioritássá a vármegyék és a régiók támogatási döntésekbe történő bevonása is. Nagyon sok munkás kézre lesz szükség a következő években, ezért is van szükség a vármegyei paktumokra. Erről már Szomba Sándor foglalkoztatáspolitikáért felelős államtitkár beszélt az eseményen. A politikus hozzátette, a program legfőbb eredménye, hogy a térségre leginkább jellemző hátrányokat sikerült jelentősen mérsékelni. Ezek a programok általában párhuzamosan szoktak futni, ugye szokott országos program lenni, és ugye ennek a helyi lába tulajdonképpen az a paktum, ami az országos programok lefedettségén kívüli egyébként hátrányos helyzetű embereket próbálják fölkarolni, és hát a tudás, az ehhez szükséges tudás és a források is tulajdonképpen ide vannak deklarálva, ahol ugye a legnagyobb a baj. Az államtitkár a paktum záró rendezvényén egyúttal bejelentette, létrejött a megállapodás a kormány és a munkaadók, valamint a munkavállalók között a minimálbér és a garantált bérminimum emelésének szintjéről. Mert december 1-től ugye ilyen még nem volt, hogy hamarabb, mint január 1 növekszik a minimálbér. Tehát december 1-től a minimálbér 15%-kal, a garantált bérminimum pedig 10%-kal növekszik. Ez tényszerűen azt jelenti, hogy a bruttó minimálbér december 1-től 266.800 forint lesz, a garantált bér minimum pedig 326.000 forint. A rendezvényen elhangzott, már elkezdődött a 7,5 milliárd forintos kerettel elindult Paktum Plus program megvalósítása. A következő 7 éves ciklus egyik legfőbb célkitűzése pedig, hogy a vármegye inaktív rétegét szólítsák meg. Erre nem csak gazdaságfejlesztési, hanem szociális szempontból is nagy szükség van. Hát azokat az embereket, azokat a foglalkoztatásra alkalmas állampolgárokat, akik valamilyen okból, akár önhibájukon kívül, vagy önhibájukból nem vettek részt eddig a munkaerőpiaci szegmensben. Ugyanis a munka az nem csak pénzkereset, hanem van hát több is. Az egy szociális integrációt jelent, emberi létet jelent, emberhez méltó életet jelent, és leginkább a szociális részét emelném ki a dolognak, ez a társadalomban való integrálódást is jelenti. Tehát azokat az embereket eddig nem találkoztak a munkapiac világában, azért akár, mert fogyatékkal élők, és eddig nem volt nyitott számukra a munkaerőpiac, azért akár, mert szegregátumban élnek, és ilyen módon nem találtak maguknak lehetőséget, kis településen élők, a megye távoli pontjain élők, azokat szeretnénk bevonni a munkaerőpiacra, akár úgy, hogy munkahelyeket teremtsünk állami támogatással, állami fejlesztési támogatással, ezeknek látjuk a fejlesztési zászlók fejét itt Nyíregyházán, de reméljük, hogy a megye többi pontján is ezek a munkahelyek számosan meg fognak jelenni, illetve úgy, hogy felkészítjük őket arra, hogy a munkaerőpiacon helyt tudjanak állni. Minden téren lépett előre egyet ebben az évben Újfaértó. Bölcsődei fejlesztés, sportolási lehetőség és gazdasági bővülés is jellemezte a város 2023-ban. Vendégünk Hosszú József Újfaértó polgármestere. Jó estét kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívást. Köszönöm szépen a lehetőséget, üdvözlöm a tévénézőket. Kezdjük a legutóbbi hírrel, ugye nem olyan régen adtunk hírt arról, hogy Újfaértón lassan elkészül önkormányzati beruházásban a hűtőház. Miért volt erre szükség, mi a remény, kik fogják használni ezt a hűtőházat és mire jó?
Ez még egy 2019-es topos pályázatnak a végkifejleténél vagyunk. Ugye ez egy 1100 négyzetméteres alapterületű, 7 kamrát magában foglaló építmény, amelyből 4 hűtőkamra lesz, 3 pedig raktározási tevékenységre lesz alkalmas. Annak idején, amikor ez a projekt benyújtásra került, akkor úgy gondolták, hogy a helyben megtermelt zöldség, gyümölcs és egyéb termények tárolására, hűtésére, bérbeadásra kerül majd ez a hűtőház. Nagyon fontos azt elmondani, hogy a szerződésben vállalt kötelezettségünk alapján a helyi termelőknek ezt nagyon jutányos áron, szinte ingyen kell majd biztosítanunk, ezzel is segítve a helyi mezőgazdasági termelőket, ami úgy gondolom egy nagy segítség lesz majd nekik, de látva az elmúlt évek mozgásait, nem biztos, hogy csak mezőgazdasági terményekre lesz felhasználva ez a épület. Bízom benne, hogy a valamennyi helyiségét ki fogjuk tudni adni. Reményeink szerint december utolsó előtti hetében át tudjuk adni, és akkor januártól, februártól pedig ki tudjuk adni a helyiségeket. Ha már gazdaság, akkor hogyan áll most Újfehértó? Ugye nagyon sok olyan cég is dolgozik Újfehértón, vagy a környékén, amely munkát ad a Újfehértón élőknek. Hogy látja gazdasági szempontból, milyen volt ez a 2023-as év? Hát én úgy gondolom, hogy egy önkormányzat az adóbevételekből tud ezzel kapcsolatosan jó számot adni. Nekünk az adóbevételeink jelentősen növekedtek a tavalyi évhez képest. Iparűzési adóban több mint 10%-os bevételnövekedésünk volt, amit ezúton is köszönök a helyben működő vállalkozásoknak, hiszen ez egy nagyon fontos segítség az önkormányzat költségvetésében, hiszen ez az a pénz, amiből fejleszteni tudjuk a települést. Kommunális adóban is nagyon jó az adófizetési morálot, közel 100%-on vagyunk már, ami nagyon jó az emberek megítélése szerint, hisz ebből az adóból tudunk utakat fejleszteni, ez célzottan arra van ez az adóbevétel, hogy ebből csak útfejlesztések történetnek, és ennek is köszönhető, hogy ebben az évben 3 utca kapott új martaszfaltos burkolatot, ami nagyon fontos a helyben élőknek, hogy jó utakon tudjanak közlekedni. Ezek szerint akkor az Újfehértón élők általában ott a helyben dolgoznak, nem mennek el, vagy maximum esetleg Nyíregyházára? Hát Újfehértón dolgos emberek laknak, ezt mindig elmondom. A munkanélküliség nálunk szerintem nagyon-nagyon alacsony. Közmunkára már nagyon nehezen találunk férfi munkaerőt, hisz nagyon sokan dolgoznak a környéken, ahogy említetted is. Ugye közel vagyunk a nagyvárosokhoz, Debrecen, Nyíregyháza, Nyírbátor, Tiszaújváros egyik sem nagy távolság. Rengeteg, aki ilyen váltási időszakban megy a városon, látja a sok céges buszt, amely hordja a munkásokat. Viszont nagyon jó lenne, ha jönne Újfehértről is valami nagyobb befektető, hisz ezek az emberek a beszélgetések során elmondják, hogy ők dolgozni akarnak, szeretnek is dolgozni, csak nem mindegy az, hogy napi 2 óra hosszát el kell tölteniük azzal, hogy beutazzanak a munkájukra, vagy esetlegesen helyben találnának valamit. Pont mikor jöttem most be a stúdióba, akkor is egy befektető jelölttel egyeztettünk, akik szeretnének Újfehértón egy üzemet létesíteni, hisz ugye ők beszállítói lennének valamelyik debreceni vagy nyíregyházi nagy gyárnak, erről még nem szeretnék úgy konkrétan beszélni, de ugye Nyíregyháza és Debrecen között keresnek helyet, és ebben ugye Újfehértó a legideálisabb mindenféle adottsága miatt. Akkor tehát van olyan területe Újfehértónak önkormányzati tulajdonban, amelyet ipari fejlesztésre is lehet használni adott esetben? Igen, maradt egy kicsi, tehát maradt a 14 ezer hektár Újfehértó külterület, ezt el szoktam mondani, és ebből az önkormányzatnak 2019-ben, mert én polgármester lettem, 10 hektárnyi terület körüli maradt, amiből a legnagyobb egybefüggő terület az egy 4,4 hektáros terület, most éppen erről zajlanak egyeztetések. Hát sajnos a korábbi városvezetéseknek nem volt az érdeke, hogy ipari területet alakítsanak ki Újfehértón, illetve hogy az önkormányzat ingatlan vagyonát növeljék. Mi most ezen vagyunk, hogy ipart is hozzunk, illetve a vagyonunkat is gyarapítsuk, és bízom benne, hogy olyan befektető fog jönni a városba, aki sok helyének tud munka lehetőséget biztosítani. Ha már az utak szóba kerültek, akkor mit sikerült intézni 2023-ban? Azért voltunk több útátadón, úgyhogy gondolom, hogy nőtt a szilárdburkolatú utak aránya a városban. Így van, de ez a legnagyobb problémánk, én úgy gondolom, az utak állapota és ezzel összefüggésben a csapadékvíz hálózat állapota. Idén 3 utcát, ahogy említettem, az előbb sikerült útminőségét javítani, illetve folyamatban van jelenleg is egy csapadékvíz fejlesztési projekt, amelyet ebben az évben még be kell fejeznünk, de látva az elmúlt hónapok esős időjárását, kijönnek azok a hibák, amelyek akár az utak, akár a csapadékvízrendszer kapcsán felmerülnek, hisz csak egy példát mondok, jelenleg 50 utcánk nincs még szilárd burkolattal ellátva, és nagyon sok olyan gócpont van csapadékvíz szempontjából, amelynek a megszüntetése komoly kihívás jelent majd számunkra.
Meg hát ugye ott van az a hatalmas terület, ami nem önkormányzati tulajdonban van ugyan, de azért állandóan belvizes terület. Ez a Újfehértótól délre eső, jobbára Natura 2000-es vagy természetvédelmi terület. Ahol forgattunk tavaly, ugye, amikor a víz volt az úr, ott most is jelenleg is már egyre jobban emelkedik a vízszint, ezért is várjuk azt az állami projektet, amikor ugye Szabolcsi víz visszatartó projekt keretében Újfehértó mellett is kialakításra kerül majd egy tó, ami a helyi vizet fogja ott tartani, és bízunk benne, hogy mezőgazdasági célra hasznosítani, illetve nekünk is van folyamatban egy projektünk, amiben egy belvárosban van egy kis terület, ahol a környék csapadékvizét szeretnénk összegyűjteni, és azt turisztikai látványosságként hasznosítani majd. Ugye, ha már a gazdaságról volt szó, akkor nyilván ahhoz kellenek olyan dolgos kezek, akik elmennek ezekbe a cégekbe dolgozni, ahhoz pedig kellenek például bölcsődék, hogy az anyukák vissza tudjanak menni dolgozni, ha tudnak visszamenni. Hogy állunk bölcsőde tekintetében? Hát Újfehértó egy fiatalos város, én úgy veszem észre, nagyon sokan költöznek ki Nyíregyházáról, Debrecenből, környékbeli településekről, és szerencsére nagy a gyermekvállalási kedv is. Csak egy konkrét példát mondok, ugye most készült el ebben az évben a bölcsőde bővítési projektünk, amely 64 fősre nőtt a bölcsődénk létszáma, de 20 fős várólista van jelenleg, úgyhogy azon dolgozunk, hogy mini bölcsődét indítsunk január 1-től, és ezeket a gyerekeket tudjuk fogadni, hisz a helyi fiatalok szeretnének visszamenni a munkavilágába, és ebben nekünk önkormányzatként kötelességünk nekik segítséget nyújtani, illetve még épül egy bölcsőde egyházi beruházásban, a református egyháznak is épül egy kétcsoportos bölcsődéje, és biztos vagyok benne, hogy minden bölcsődei férőhelyünk telített lesz a jövő évben. Óvoda iskola tekintetében hogyan áll a város? Óvodával én úgy gondolom, hogy ott is ugye a kötelező 3 éves kortól kötelező óvodába járni a gyerekeknek, ott is lesz szükség még fejlesztésre, hisz a bölcsődés gyerekekből óvodás gyerekek lesznek, de én úgy gondolom, hogy jelenleg elegendő az óvodai férőhelyek száma, ott is van önkormányzati, egyházi óvodák vannak, általános iskolák tekintetében is jól ellátottak vagyunk, és ami nagyon fontos, hogy nem csak önkormányzati, illetve állami fenntartású oktatási intézményünk vannak, hanem egyházi fenntartásúak is, a görög egyháznak van bölcsődéje, óvodája, általános iskolája, a református egyháznak lesz bölcsődéje, óvodája, és van óvodája és van általános iskolája, a római katolikus egyháznak pedig egy középiskolája van. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez nagyon fontos, hogy kiegyenlített legyen, aki egyházi nevelésbe szeretné adni a gyerekét, annak is lehetőség van, aki pedig nem, az pedig tudja hozni az önkormányzat, illetve állami intézményekbe. És úgy látom, hogy a gimnázium is elég vonzó, mert hogy most is a szalagavatón adtunk egy hírt arról, hogy ott volt szalagavató, és hát nagyon sok diák volt, tehát nem az van, hogy egy osztály szerénykedik a negyedik, vagy a 12. évfolyamban. Így van, ugye ez egy jó hírű gimnázium volt, meg munkás szakközépiskola volt. Régen még a rendszerváltás környékén, ugye az újpesti gyapjúszövőgyárnak volt egy 1500 főt foglalkoztató üzeme Újfehértőn, és az oda ott dolgozni szándékozó fiatalok itt ebben az intézményben tanulták meg a szakmát. Most újra lendületet kapott, honvédelmi kadétprogramban is, jövő tanévtől honvédelmi kadétprogram is lesz az intézményben, és nagyon sok helyi diák, aki úgy gondolja, hogy nem szeretne Nyíregyházán, nem szeretne Debrecenben tanulni, érettségit, illetve informatikai képzést kapnak jelenleg, ezt helyben is megtalálják a számításaikat. Ha már szóba került a honvédelmi kadétprogram, akkor sport. Ugye egyrésztről Újfehértó az a település, ahol ugye elsőként készült el, vagy elsők között készült el honvédelmi sportberuházás is, de egyébként a város maga is beruház, ez fontos terület. Én úgy gondolom, hogy a sport, az egészség az egy nagyon fontos minden település életében. Ugye nálunk készült el az első honvédelmi sportközpont, amely nemrég került átadásra, folyamatosan minden nap vannak foglalkozások, úgy gondolom, egy nagyon jó beruházás, és az utakkal kapcsolatban felmerült az előbb, most ott egy állami támogatásból épül egy kerékpárút, amely a városközpontot kötné össze majd a honvédelmi sportközponttal, ez is idén megvalósult, tehát jövő tavasztól már a megközelítése is könnyebb lesz, illetve ami nagy öröm számunkra, hogy befejeződött a sportpályánknak az építés, ami egy igazán impozáns stadion lett a megyében, vagy akár az országos szinten is mondhatom. Ugye látunk most tévéközvetítéseket, láttunk olyan meccset, ahol a NB1-ben is térigérő sárban fociztak a játékosok. Nálunk ilyen nem fordult elő, nekünk egy nagyon modern, szuper focipályánk van, amin bízom benne, hogy nagyon sok örömet fog még szerezni a helyi focistáknak. És milyen sportokat lehet még űzni a futballon, ugye nyilván az egy kiemelt sport? Gyakorlatilag szerintem bármit. Az úszodánkban most ősztől elkezdődött a nyíregyházi
vízilabdások járnak ki Újfejtől, és Újfejtől gyerekeknek is van már vízilabda oktatás, úszásoktatás, kempó, vívás van Újfejtőn, foci, kézlabda, kosárlabda, röplabda. Nagyon-nagyon sok, hát elnézést, akiket nem mondtam, de nagyon sok sportolási lehetőség van. Tánc, többféle tánc oktatás is van. Tehát ha ma egy gyerek szeretne valamit mozogni, akkor megtalálja azt a sportot, amiben tehetségét ki tudja kamatoztatni. Ha valaki nem Újfehértől lakik, csak átutazik a városon, egy dolgot biztos észrevett, ami változás ebben az évben, az a Trafibox, ami a 4-es főút mellé kikerült, pont ahogy átmegyünk Újfehértől. Nem, nyilván most a rendőrség nem jelent önnek, nem dolga, de ahogy látja, fontos volt, szükség volt rá? Én úgy gondolom, minden olyan beruházás, amely a közlekedés biztonságot, illetve az emberéletet menti, az nagyon fontos. Hát ugye az önkormányzatnak több mint 4 millió forintjába került ez a Trafibox, de ha csak egy ember életét is megmentettük vele, akkor már úgy gondolom, hogy megérte. Vannak ismerőseim, akik már kaptak levelet a vásárosnaményi rendőr szervtől, akik ugye küldtek mellette egy csekket is, de úgy gondolom, hogy tanulópénznek jó elsőre, aztán utána mindenki figyeljen oda. Nekünk lesz még egy projektünk, van egy projektünk folyamatban, amelynek keretében több ilyen villogó lámpát fogunk kirakni, hogy lassíts, amit kimutatja majd a sebességét a közlekedőnek, és hogy lassíts, bízom benne, hogy ezzel is tudunk rajta segíteni, de az látványos, hogy valaki jön Nyíregyről Debrecenbe, akkor ott nagyon lelassul a forgalom a Újfejtő beltölti szakaszán. Egy évvel ezelőtt, ha beszélgetnénk, akkor biztos, hogy szóba hoznánk az energiaárakat, mert akkor hatalmasra növekedtek az árak. Milyen tél elé néz Újfehértó? Kell esetleg valami olyan intézkedést meghozni, amit mondjuk a tavaly télen meg kellett hozni? Hát mi tavaly télen sem vittük túlzásba a bezárásokat. Egyedül a művelődési központnak az életét variáltuk át egy picit. Ebben az évben én legalábbis nem tervezem azt, hogy bezárjunk intézményeket, hisz a bezártság azzal jár, hogy az emberek nem tudnak kimozdulni, nem tudnak közösségi eseményeken részt venni, úgyhogy nem tervezzük sem egyik intézményünk bezárását sem. Ja, most november 20-a van, még van egy másfél hónap az évből. Van-e még valami olyan kulturális eseményprogram, amire fölhívná a figyelmet, ami Újfehértőn lesz? Hát ugye ezeket a fejlesztési projektjeink befejeződnek, még idén bízom benne, és ugye a 2019-ben indult hagyományt, hogy karácsonyi forgatagot rendezünk a városban, ezt idén sem fog elmaradni. December 21, 22 és 23-án a Piasztéren, ez a legújabb közösségi terünkön lesz karácsonyi forgatag, illetve a immár harmadik alkalommal fogunk városi óév búcsúztatót tartani szilveszter este, ahová szeretettel várjuk a nem csak Újfejtőn, hanem a környékbeli településekről is az érdeklődőket. És hogy icige-picigét szabad még előre szaladni, a 2024-es év nehéznek, könnyűnek ígérkezik, most vegyük le azt belőle, hogy önkormányzati választások is lesznek, ami nyilván egy politikus életében mindig nehéz, de amúgy milyen lesz a 2024-es év, most láthatóak-e már számok, trendek, tervek? Én az önkormányzati választást leszámítva, ugye, ami azért az év fő eseménye lesz, én úgy gondolom, hogy azok a beruházásaink, amelyek most befejeződtek, azoknak a hasznát fogjuk már élvezni jövőre, illetve vannak folyamatban lévő fejlesztéseink, amelyek jövő évben kerülnek megvalósításra. Hát az anyagi helyzetünket, és a városban egy nagyon fontos lenne, ha tényleg ez a munkahelyteremtő beruházások megvalósulnának, és akkor az abból származó bevételből pedig minél több utat tudjunk felújítani, és csapadékvízelvezető rendszereket építeni, hisz ahogy nap mint nap beszélek az emberekkel, ez a legnagyobb probléma, és most ez az elmúlt egy hónapos folyamatos eső, ez tényleg nagyon próbálja teszi az emberek idegrendszerét. Polgármester úr, köszönöm szépen, hogy vendégünk volt, és hát akkor sok sikert kívánok a év hátra lévő részére, és köszönöm, hogy vendégünk volt. Köszönöm szépen a lehetőséget. Más témával folytatjuk. 70 családnak ad megélhetést Nagyecseden a hulladékkezelő telep, és ezzel a város legvonzóbb munkaadójává vált az elmúlt 13 évben. A vármegyei önkormányzat célja az, hogy a hulladék elszállítása és feldolgozása szabályozottan, biztonságos körülmények között történjen. Legutóbb Nagyecseden adtak át egy új csarnokot. Hulladékdomb Nagyecsed határában az Észak-Alföldi Környezetgazdálkodási Nonprofit Kft. Lerakó területén, ahol ünnepélyes keretek között adták át az új csarnokot. Kovács Sándor, a térség országgyűlési képviselője úgy fogalmazott, életszínvonalunk jövőjét nagy mértékben fogja meghatározni, milyen válaszokat adunk a hulladékgazdálkodás égető kérdéseire. A vidéki élet is modernizálódott, és a rengeteg csomagoló anyag, ez már globálisan akkora problémát jelent, hogy
nem tudom, hogy hallgatták, hogy három franciaországnyi területi úszó műanyag van az óceánon, és ezeknek a mikro műanyag anyagai felszívódnak a halakban már kimutatható, tehát gyakorlatilag visszalő a modernizáció, és nem tudjuk, hogy hova fog vezetni. Folyamatosak a fejlesztések Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében a hulladék gazdálkodás területén, annak érdekében, hogy a hulladék elszállítása és feldolgozása szabályozottan biztonságos körülmények között történjen, mondta el beszédében Sesták Oszkár. A hosszú távú cél, hogy minél kevesebb hulladék keletkezzen, valamint az, hogy minél tömörebben helyezkedjen el. Általános célunk persze a hulladék mennyiségének a csökkentése. Ebben folyamatosan az ország is különböző jogszabályokat alkot jövőre. Más rendszerben történik a hulladékgazdálkodás. Mindannyian tudjuk, hogy a MOL vette már át a koncesszió keretében a hulladékgazdálkodási feladatoknak a koordinálását. Viszont az, hogy a képződött hulladék, amely sajnos képződik, minél szakszerűbben, környezetbarátabb módon és a lakosságot legkevésbé terhelve valósuljon meg, ezért szükségesek ezek a beruházások. Három nagy lerakó van a megyében. Nyíregyházán nyilván a legnagyobb, és Kisvárnemért felelős egy kisebb térségi lerakó, ahol biológiai mechanikai előkezelés is történik a hulladéknak, amelynek az a célja, képződött metángáz mennyiségét, ami a légkörbe kerül, azt csökkenteni tudjuk. Másfajta gázok képződését, ezzel elősegítve ez a metánt lecsökkentve, illetve az is az eredmény ennek a folyamatnak, hogy a lerakott mennyiség, hulladék mennyiség tömörítve, kisebb köbmétert elfoglalva kerül aztán a lerakóra. A nagyecsedi hulladékkezelő telepen alapvetően háromféle tevékenységet végeznek, hulladékkezelést, hasznosítást, valamint ártalmatlanítást. Az emberekben van némi viszolygás ugye onnantól, hogy szemét és hulladék, és onnantól, hogy ő kirakta a kis kukájába, nem nagyon akar vele foglalkozni, holott a jövőre nézve egyre többet kell ezzel foglalkoznunk. Jön a vegyes hulladék, amit otthon a kukába ugye kirakott a lakos, azt ide az autónk behozza, elviszi ebbe a most újonnan létrehozott mechanikai, biológiai hulladékkezelő csarnokba, ott gépekkel ezt a hulladékot leaprítjuk, rostáljuk, és a rostán lehulló apró biológiai frakciót tovább komposztáljuk. Ennek annyi a célja, hogy a biológiai hányad ebbe lebomoljon, és már kevésbé veszélyesen, kevésbé bomlóképesen kerüljön ártalmatlanításra az itt található hulladékdepóniába. Ami a hulladékdepóniába bekerül, az gyakorlatilag ott is marad az idők végezetéig. Éppen ezért az a cél, hogy lehetőleg minél kevesebb hulladék kerüljön be oda. Ugyanakkor itt végzünk a nagyecsedi telephelyünkön szelektív zöld hulladékgyűjtést is, a zöld hulladékból pedig komposztot állítunk elő. Ezt a komposztot még külső vevőknek külső célra nem értékesítjük, de mi magunknak a depónia oldalsó takarására, fűesítésére felhasználjuk. A környező külvilágtól elzártan, tehát izoláltan, megfelelő szigeteléssel, ajzatszigeteléssel, majd a rekultivációt követően egy felső szigeteléssel, mint egy kapszulába zárjuk a hulladékainkat. Biztos, hogy nem ez a legjobb megoldás, és biztos, hogy nem ez a jövő. Éppen ezért van olyan célkitűzése a magyar államnak, hogy 2030-ra ennek a lerakásnak az összes keletkező hulladéknak csak a 10%-a kerülhet lerakásra. Tehát úgymond a hulladékból lehet még hasznosítani, különböző dolgokat lehet belőle előállítani, inkább arra kell felhasználni a hulladékot, és nem végérvényesen egy hulladéklerakó depóniába lerakni. A polgármester úgy látja, a kezdeti aggodalmakhoz képest a hulladékkezelő telep mára a város legvonzóbb munkaadójává vált. Több mint 13 évvel ezelőtt, amikor ez a kérdés felvetődött itt Nagyecseden, hogy hulladéklerakó befogadására partner lenne a település vezetése, képviselőtestület, polgármester, hát sokat víjódtunk ezen a kérdésen, különösen úgy, hogy már előttünk 2-3 településen elutasításra került ennek a projektnek a befogadása. Akkor a képviselőtestülettel, gondolva egy nagyot, és ismerve a helyi gazdasági, földrajzi adottságokat, elsődleges szempont volt a munkahelyteremtés, és bár nem tűnt elsőnek nagyon vonzónak egy ilyenfajta munkahelyteremtés, mégis vettünk egy nagy levegőt, és döntöttünk egyhangúan arról, hogy ennek a befogadónak helyt adunk, de az akkori politikai csatározások előhozták azt, hogy népszavazás legyen erről a kérdésről. Ugye nyilván népszavazást tartottunk,
A népszavazás eredménytelen volt, és ugye a jogi környezet ilyenkor azt mondja, hogy a képviselőtestület dönt, miután a népszavazás érvénytelen, és a képviselőtestület fölvállalta azt, hogy helyt ad ennek a beruházásnak, mint ahol most itt vagyunk, látjuk, hogy ez meg is épült, és álmunkba nem gondoltuk volna akkor, és minden túlzás nélkül jelentem most ezt ki, hogy ma Nagyecseden a hulladékkezelő telep és a hozzátartozó szállító infrastruktúra, mint munkahely, az egyik legvonzóbb és legkelendőbb munkahelyi lehetőség. Szó szerint tudom mondani, hogy nálam sorban vannak feliratkozva a személyek, akik szeretnének vagy rakodónak, vagy gépkocsi vezetőnek, vagy a telepre jönni. Jelen pillanatban több mint 70 munkavállalója van a hulladékkezelő telepnek a szállítási infrastruktúrával. Ez azt jelenti, hogy 70 családnak ad megélhetést ma Nagyecseden a hulladékkezelő telep. És nem utolsó sorban még egy kis iparűzési adót is az önkormányzathoz befizet az üzemeltető. Úgyhogy én azt gondolom, hogy minden túlzás nélkül mondhatom, hogy ez egy jó döntés volt, sőt azt mondom, hogy tulajdonképpen egy sikersztorinak fogjuk ezt föl, különösen úgy, hogy a folyamatos technológiai fejlesztésnek az eredményeként most már ennek a konkrétan a biológiai mechanikai stabilizálásnak a révén már szelektálva kerül a depóniába a hulladékkezelt anyag, és mint ahogy látjuk a további fejlesztési célokat, bővülő szelektivitás mellett egyre kevesebb anyag kerül a depóniába. Hozzátette, a hulladékkezelő infrastrukturális beruházásai közé tartozott egy elkerülő út megépítése is, amely azóta számos egyéb gazdasági szereplő számára is segítséget jelent a telephelye megközelítésében. Eddig tartott ma 35 perc, legközelebb szerdán várjuk Önöket, amikor többek között az ingatlanpiacról és a csok változásairól esik szó. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!